Mert Vas Katalin téli mese. Mint ahogy azt télen megszokhattuk, már leesett az első hó. Puha pelyhegyben hullott alá a szürke fellegekből. Szép fehér takaróval vonva be a házak piros tetejét, a fák kopasz ágait, a fenyőket és az elsárult füvet. A természet betakarózott és édes álmát aludta a hópaplan alatt. Mókus apó kidugta órát az odujából, azután gyorsan vissza is bújt a jó meleg vackába. No, anyu, mondta a feleségének, véget értek a szép napok, most egy darabig nem mehetünk ki. De apó, gondolod, hogy elég lesz a toboz és a dió meg a mogyoró a gyerekeknek? Mutatott 3 serdülő csemetéjükre. Reméljük, anyu. Tudod, hogy amíg havasak az ágak, nem mehetünk élelem után. Megcsúsznánk a síkos fákon, leesnénk és elpusztulnánk. Ekkora kockázatot egyetlen falat ennivaló sem ér meg. Igazad van, apó, csak tudod, Borzaska, Makkancs és Pöttömke milyen falánk. Hát be kell osztanunk, amink van, sóhajtott apó. Borzaska, Makkancs és Pöttömke, mintha csak nevük említésére tennék, körbe táncolták anyut. Éhesek vagyunk, enni akarunk. De gyerekek, talán kérünk, utasította rendre apó csemetéit. Jó, akkor kérünk, csak adjatok már ennünk. Helyesbített Makkancs, aki a legfalánkabb volt 3 közül. Aztán megyünk játszani Nyuszi Ricsiékhez. Kotyogott közbe Borzaska. Szó sem lehet róla, torkolta le anyu. Nem hallottad, mit mondott apó? Síkosak az ágak, nem lehet kimenni. Ki se nézhetünk? Kérdezte Pöttömke. Csak hogy ő is mondjon valamit. De azt lehet, mondta apó. Pöttömke odaállt az odu bejáratához, és vágyakozva gyönyörködött a hóesésben. Megszólította az egyik pelyhet. Ti honnan jöttök? Kérdezte tőle. Ó, kis mókus, mi nagyon messziről jöttünk. És hogyan kerültetek ide? Kíváncsiskodott tovább. Elmeséljem? Kérdezte a hópehely. Igen, csak várj egy kicsit, szólok a tesóimnak. Azzal beszaladt az odu belsébe, ahol Borzaska és Makkancs éppen a pociát tökte a dugi mogyoróval. Gyertek gyorsan, ugrott hozzájuk. Találtam egy hópelyhet, aki elmeséli, honnan jöttek. Én nem megyek, mondta Makkancs. Inkább eszem még egy kis mogyorót, és neked nem adok, Bibi, feleselt Pöttömkével. Nem is kell, majd megmondalak anyónak, hogy elcsortad a tartalék mogyorót. Hogy ki fogsz kapni? Elnáspángolnak. Már is Borzaskához fordult. Tesó, ugye te jössz? Kérlelte. Én ugyan nem, válaszolt Borzaska. Olyan hideg van, és különben sem törődök egy árulkodóssal. Tudod, hogy úgysem mondom meg igaziból, csak azért mondtam, hogy adjon egy kis mogyorót, de látod, milyen irigy, azért sem ad. Nem irigy, csak éhes. Na gyere már, olyan érdekes lehet a hópehely meséje. Akkor sem megyek, különben sem érdekes, mert én tudom, hogy honnan jöttek. Na akkor mondd meg, erősködött Pöttömke. Nem mondom meg, mert árulkodni akartál, de nem is árulkodtam. Mondd meg. Nem mondom, mert nem is tudod. De igen, de nem. Na jó, menjünk vele. Vágta el a vitát Makkancs. Nézzük meg azt a hópelyhet. Nem akarta, hogy anyu felfigyeljen a civakodásra, mert akkor bizony kiderült volna, hogy megdésmálta a tartalék mogyorót, és akkor biztos kiporolják a bundáját. Én akkor sem megyek, makacskodott Borzaska. Jó, akkor meséld el te, honnan jönnek? Azt mondta, tudod, engedett Makkancs. Nem is, csak most nem jut eszembe. Nem is tudod, vágta rá Pöttömke. De igen, de nem. Hagyjátok már abba, tett rendet köztük Makkancs, nem minden hátsó szándék nélkül. Na menjünk, terelte
vezette őket az Odu bejárata felé. Mutasd meg, melyik hópehely volt az. Fordult Pöttömkéhez. Pöttömke meregette ez darabig a szemét, de bizony nem tudta megkülönböztetni a hópelyheket egymástól. Pehely, itt vagy? Szólongatta suttogva. Sajnos Pehely nem tudott már válaszolni, egybeolvadt testvéreivel. Másik Pehely nem akadt, aki szóba állt volna a mókusokkal. Borzaska és Makkancs csahotázni kezdtek Pöttömke zavarán. Nem is beszéltél semmiféle hópehellyel, kacagott Borzaska. Jól becsaptál minket, mondta Makkancs, és játékosan megtaszította Pöttömkét. A kis mókus éppen az Odu szélén állt, megcsúszott, és alig tudott megkapaszkodni. Mukkanni sem mert, nagyon félt, hogy leesik. Most bizony megszeppent a két rossz kismókus is. Szaladt a kapóhoz, hogy segítsen. Apó segített visszamászni Pöttömkének, de nem úszták meg ennyivel. No halljam, mit rosszalkodtok már megint? Nem lehet a mókusnak egy perc nyugtassam tőletek? Dorgálta csemetéit. Nem hitték el, hogy beszélgettem egy hópehellyel. Suttogta Pöttömke. Ennyi no, morogta apó. Pedig, ha jól viselkednétek, mesélnék nektek. Jók leszünk, apó, kérlelte a három kis mókus. No, nem bánom, addig legalább nyugton maradtok. Maga köré gyűjtötte őket, kényelmesen elhelyezkedtek, és mesélni kezdett. Egyszer fiatal mókus koromba nagyon kemény, hideg tél volt. Akkor a hó esett, hogy még az Odunk ajtaját is majdnem teljesen betemette. Szerencsére a papám legjobb barátja volt Harkályapó, és ő segített kiszabadítani a bejáratot. Nos, ezen a télen nem találkoztam egy pehellyel. És beszéltél is vele? Kíváncsiskodott Borzaska. Persze, hogy beszéltem, ezt akarom mesélni. És hogy hívták? Kérdezte Makkancs. Úgy, mint minden pelyhet. Egyszerűen csak hópehely, de ha állandóan közbeszóltok, nem fogom elmesélni a mesét. Fenyegette meg őket apó, így Pöttömke már meg sem mert szólalni. Boldog volt, hogy apó védelmébe vette és bebizonyítja testvéreinek, hogy a pelyhekkel igenis lehet beszélni. Apu pedig így folytatta. Szóval Hópehely elmesélte nekem, hogy az ő hazájába mindig tél van, nem is nagyon élnek arrafelé állatok, nincsenek fák és mókusok, néhány jeges medve szokott ott vadászni, pingvinek fészkelnek a hómezőkön. Ott élnek a pelyhek békességben, és mindenbe borítanak. Aztán, amikor elérkezik az ideje, a nap lenyújtsa nekik sugarát, és ők beszállnak a felhőkbe, messzi tájakra utaznak, nagyon magasan, és ott hullanak le a felhőkből, ahol éppen szükség van rájuk. Ők óvják a földet a fák ágai a fagy karmaitól. Sokszor egész télen át kitartanak. Aztán, amikor nálunk kitavaszodik, újra felszállnak a napsugár létrán, visszaülnek a felhőkbe, és meg sem állnak hazáig, ahol a következő télig pihennek, majd kezdődik előről az egész. Apu, ez nagyon jó mese volt. Dünnyögték mindhárman álmosak. Jó éjszakát, apu! Azzal mindhárom kismokus elaludt, így volt, mese volt. Aki nem hiszi, menjen ki télen az erdőbe, és kérdezze meg a mókus apótól.